A fél évzáró értekezleten az iskola dolgozói átbeszélték az elmúlt fél év eredményeit. Az intézményvezető elmondta, hogy a tárgyi feltételek adottak voltak, a programok, amelyek megrendezésre kerültek, sikeresek lettek. Úgy gondolja, a munkatapasztalatok megosztása is elengedhetetlen feltétele a további sikeres munkának. Rombuszt és... Igen. És még egyet várok, mert nem csak párhuzamos az előző kettő, hanem... Takály Zita elmondta, hogy pedagógus hiánnyal jelenleg nem küzdenek. 68 pedagógus áll jelenleg állományban, míg 80 óraadóként segítik a munkájukat. Nem volt ez így végig, mert több új kollégájuk is elhagyta az iskolát, így pedig folyamatos változásban kellett helytállniuk, ami sem nekik, sem a diákoknak nem volt kedvező. Mindez azonban reményei szerint megváltozik a második fél évtől, a béremelés optimizmusra ad okot. Folyamatosan kerestük azokat a megoldásokat, hogy hogyan tudnánk az állandóságot biztosítani a gyerekeknél. Sajnos ez a változás, ez a fluktuáció, ez magával vonja, hogy a tantárgyfelosztásunkat módosítani kell, illetve az órarendeket. Ez nem jó senkinek. Az országos tendencia Tolnát is érinti, itt is várhatóan kevesebb gyermek kezdi majd meg tanulmányait, előreláthatólag egy osztálya kevesebb indul szeptemberben, mint az elmúlt 5 évben átlagosan indulhatott. Úgy néz ki a szám alapján az Ötvös utcai telephelyen két első osztályunk indul, a Széchenyi tagiskolába pedig egy. Az intézményvezető fontosnak tartja, hogy jó kapcsolatot ápoljanak a szülőkkel, ezt pedig a rendszeres megbeszéléseken kívül szervezett programokkal is segítik. Rengeteget dolgozunk még a nevelés-oktatáson kívül, illetve nagyon fontosnak tartjuk az informális nevelés-oktatást, és a kollégáink nagyon sok programot szerveznek a gyerekeknek. Hát csak egy-két kiemelkedőt szeretnénk említeni, például szeptemberben a 2/5. Osztálynak itt a Székhelyen sárkányhajózást szerveztek a kollégák, ez nagy sikerrel zajlott. Novemberben a Márton napot ünnepeltük, és az Ötvös utcai telephely egy nagyszabású rendezvényt tartott, egész nap állomásokon keresztül ismerhették meg Márton püspök életét és a hozzáfűződő hagyományokat, és egy lampionos felvonulással zártunk. A tolnai iskolák diákjai az országos felmérések átlagába tartoznak, de vannak, akik rosszabbul teljesítenek, őket különböző módon próbálják meg segíteni a felzárkózásban, mint például a végzős diákok központi felvételire történő felkészítése, vagy a kötelező vétett korrepetálás. Vannak olyan évfolyamaink és feladatellátási helyünk, amik az országos átlagnak megfelelőek, sajnos van olyan, ami pedig elmarad az országos átlagtól. Itt nagyon sok tennivalónk van, mindig értékeljük ezeket a méréseket, és keressük azokat a lehetőségeket, hogy hogyan tudnánk azoknak a tanulóknak javítani a munkáját, akiknek erre szükség van. Délután például a napközi és a tanulószoba is ilyen, úgyhogy most fél évkor, akiknek nem sikerült az elégségest megszerezni, nekik kötelezővé is tettük, mert szeretnénk, hogyha a felkészülésük pedagógus által ellenőrzött lenne. Felmerül a kérdés, hogy miért választják a szülők valamely tolnai iskolát. Az intézményvezető úgy gondolja, ebben a döntésben fontos szerepet játszik az, hogy minden tagintézmény saját hagyományokkal és szokásokkal bír. Ilyen például az, hogy a Széchenyi intézményben az első és másodikos diákok a felsősöktől elkülönítve szokhatnak bele a diáklétbe, ez pedig nyugodtabb, védettebb környezetet eredményez. A felsősöknél pedig azt gondolom, hogy itt nagyon nagy előny, hogy itt van közel a városi sportcsarnok, illetve a Széchenyi tagiskolában lehet csarnok, tehát a mindennapi testnevelést számára minden feltétel adott, illetve az idei évben több új testnevelő kollégánk érkezett, akik nagyon agilisek, és belevetették magukat a munkába, úgyhogy nagyon sok házi szervezésű sportversenyünk is volt, illetve diákolimpia több ágába is indulunk az idén. Takály Zita bízik benne, hogy a második fél évben sikerül majd megtalálniuk az állandóságot, új és motivált pedagógusok érkeztek, akik reményei szerint nem döntenek pályájuk elhagyása mellett. Nagyon sok munkát végzünk, tehát az, hogy a tanítási órákat megtartjuk, és azokra felkészülünk becsülettel, tisztességgel, az csak a munkáknak egy része.
A 21. századnak és a szülőknek pedig elvárása az, hogy egy csomó mindent más is tegyünk. Rengeteget pályázunk, és a pályázatok megvalósítása különböző programok, ami mind a gyermekeink érdekében történik, hogy ők sokrétűen fejlődhessenek, sokféle tudást felszívjanak még magukba általános iskolás korukba. Az intézményvezető azzal zárta gondolatait, hogy soha ilyen rövid idő alatt nem kellett még ennyi munkát elvégezniük.